Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Minden ember életében eljön az a pont, amikor egy nehéz döntést kell meghoznia. Ma Veszprémet járjuk körbe, ismerős fodrászok és barbereket felkeresve, hogy megkérdezzük, hogy ők mégis miért választották ezt a szakmát, és miért ez álmaik hivatása. Na gyertek velem! Szia, igazából egy rövid interjút szeretnék csak készíteni veled, esetleg be tudnál mutatkozni? Nyicsi Péter vagyok, 19 éves borbély. Mikor döntötted el, hogy borbély szeretnél lenni? Hát ez az egész dolog 2 éve indult el nagyjából, amikor én otthon elkezdtem hajakat vágni, csak úgy hobbi szinten, vagy hogy kell ezt mondani. Mellette dolgoztam, és sőt nem, mert akkor még érettségiztem, és utána elmentem dolgozni, és nem szerettem azt, amit dolgoztam, viszont sose gondoltam a borbélykodásra úgy, mint rendes munka, hanem ilyen otthoni hobbi volt. És felajánlották nekem ezt az egészet, hogy kezdjek el ezzel komolyabban foglalkozni, mert hogy jól csinálom, ügyes vagyok benne, és tavaly novemberben iratkoztam be egy ilyen tanfolyamra, amit fél éves képzés lett volna, 2 hónap alatt végeztem el, mert az oktatóm az fölöslegesnek tartotta, hogy én tovább ugye ott maradjak. És hát igazából meg lett a vizsgám, akkor én még mindig CNC-sként dolgoztam egyébként, esztergályos a végzettségem. És hát lényegében igen, utána elmentem volna Ausztriába azt hiszem dolgozni, és az volt, hogy másnap vagy harmadnap mentem volna dolgozni, amikor felajánlották, hogy csináljak itt a saját szalont, és akkor tudom itt a saját dolgomat végezni, és végül itthon maradtam, és jól döntöttem, hogy itthon vagyok, és ezt csinálom. És merre végezted el ezt a tanfolyamot? Pesten volt egy ilyen kurzus, annak a papírjai van itt fenn a falon, nagy büszkeségem. Hát, ja, valahogy ennyit tudnék így gyorsan elmondani ebből az egészből, sose gondoltam erre, vagy hát nem soha, hanem abból a két és fél évben, talán most 2,5 éve kezdtem el. Ebből szerintem én 2 éven keresztül nem gondoltam erre úgy, mint szakma, hanem hogy hazamentem, és akkor ilyen fizetéskiegészítésként helyekat vágtam. És mi az, amit téged nagyon megfog ebbe a munkába? Szeretek az emberekkel beszélgetni. Kifejezetten egy kellemes munka, főleg így, hogy saját magamnak csinálom, mert nem szeretem, a főnökem van. Sajnos egy ilyen embertípus vagyok, hogy nem szeretem, hogy megmondják, mit csináljak. És így mindig utáltam a főnökeimet a cégnél, és ahol voltam. És ide bejövök, hogyha 7-kor akarok kezdeni, 7-kor kezdek, ha 9-kor akarok, 9-kor kezdek, hogyha 4-kor akarok bezárni, nem 6-kor, akkor 4-kor zárok be, hogyha napközben dolgom van, bezárok, elmegyek, és közben akik itt vannak, 1-től 1-ig a visszajáró vendégeimmel nagyon jó baráti kapcsolatot ápolok. Bejönnek, elbeszélgetünk, jól érezzünk magunkat. Az eddigi munkahelyeimen 8 órákat dolgoztam, és szenvedés volt az egész. Most bejövök, itt 11 órát vagyok legalább, de van, hogy 12-13 órát is bent vagyok, mert előbb jövőkben is túlórázok, mert annyian jönnek. És ez a 13 óra ez úgy elmegy jó baráti társaságba, hogy fel se tűnik. És utána hazamegyek, és jó napom volt, jó napot zártam, és nem az van, hogy meg szabadulni akarok az egésztől. És milyen fajta hajakat szeretsz vágni, vagy milyen fajta hajakkal szeretsz dolgozni? Úgy? Hú, hát külön kedvenceim nagyon nincsenek. Talán a legegyszerűbb, vagy amiből a legkönnyebb megcsinálni, az a szőke puha, viszont ami a legjobban néz ki, az ugye a sötét hajak, a fekete. Van egy haverom, nagyon erős göndör fekete haja van. Abban nagyon, nagyon sok minden jót lehet abból csinálni, mert abban nagyon látszódnak az átmenetek, a csíkok, a minden. Igen, mert láttam is, hogy nagyon jól tudsz hajtetoválásokat is készíteni. Hát gyakorlom, igen, majd később szeretnék versenyre is menni, csak még nagyon az elején vagyok ennek az egésznek. Volt még... És a vendégeid általában úgy jönnek hozzád, hogy már van egy áttervezett hajuk, például képen, vagy te alakítod ki nekik inkább?
Változó. Van olyan, aki idejön és mutat egy körülbelülit. Én azt elmondom neki, hogy mi mennyire megvalósítható, mivel volt olyan pont tegnap, aki idejött, hogy varázsoljak valamit teljesen elcseszett kajából. És akkor mutatott egy képet, ahol a srácnak nagyon fazán hátrányos haja volt, minden jó átmenettel, és hát neki nagyon nem olyan haja volt, szóval meg se lehetett volna próbálni csinálni belőle. És akkor közöltem vele, hogy hát ez így nem igazán működik, ha nem varázsló vagyok, hanem egy borbély, szóval ahol nincs hajó, de nem tudok csinálni neki. És akkor kitaláltuk neki egy másikat, de van olyan, aki mondjuk csíkot mutat, hogy egy ilyet szeretne, azokat ugye meg tudom csinálni neki, szóval ezek ilyen változók. Értem. És hogy alapítottad meg a szalonodat pontosan, vagy ez hogy jött az egész? Hát én Ausztriába azért mentem volna ki, hogy visszajöjjek és egy 5-szer ekkora szalont csináljak. Szóval mindenféleképpen az volt az elképzelés, hogy csak saját magamnak, csak saját ügyeként, másnak dolgoztam volna szintén borbélyként, de magamnak akartam mindenféleképpen. Volt kellő hátterem és anyagi támogatásom ahhoz, hogy ez itt létrejöjjön, és hát igazából csak bérelni kell ugye a helyet, és minden mást pedig én és a haverjaim csináltunk itt bent. Volt 1-1,5 hetünk megcsinálni a szalont, mert mondták, hogy volt, május 5-én nyitott ki a bolt, és én május 5-ére már meghirdettem, 2-3 héttel már az Instagram oldalon meg volt a hirdetés, hogy május 5-én itt nyílik, de még semmi nem volt itt. És bejöttem a boltba, hogy akkor én elkezdem 2-3 héttel előtte csinálni, itt a vásárcsarnokban, akkor újították fel, vagy akkor festettek. Ide voltak bepakolva a festők. Bejöttem úgy, hogy akkor csinálom a boltomat, és itt voltak a festékek, az ecsetek, a létre, minden. És hát akkor beszéltük, hogy hát ugye már ki van bérelve a bolt a nevemre, miért vannak itt ugye festők. Utána elmentek a festők, bejöttem, akkor meg a vízvezeték szerelők voltak ide bepakolva. Mert hogy a vízvezetékeket újították fel, és hogy ez az egy bódé volt az egyetlen szabad, ahol tudtak pakolni. Úgyhogy mire azok is kiköltöztek innen, volt hát nagyjából 1,5 hetem, és akkor szerencsére van olyan haverom, aki építkezésen dolgozott akkor, és értett az ilyen falak kijavításához, ugye lyukak voltak rajta, stb. Lefestettünk, leparkettáztuk, lematricáztuk mindent. Ugye az én grafikai munkát azt külsősök végezték, mi fúrtuk fel minden ilyesmit, szóval a nagy részt azt mi csináltuk lényegében, én és még 2-3 haverom. Mert nagyon szép lett, és amúgy nagyon ilyen elegáns is. Hát ez volt a cél, hogy valami szép legyen, nem ilyen összekókányolt, hanem jól érzik magukat az emberek. És milyenek általában a vendégeid, ilyen barátságosak vagy? Általában egyébként nagyon jó fejek, igazából aki ugyanide, hogy bunkoszt, elküldöm. Igen. Hát a nagyon nagy részét vannak itt olyanok, hogy bejönnek, és akkor én ezt a helyet úgy szeretem megtartani, hogy ez egy kellemes közeg, hogy ide az emberek jó kedvel jönnek be. Hogyha bennül nálam egy vendég és bejön ide egy ember és elkezd főbölögni, vagy akármi, én akkor mondtam neki, hogy keressen mást. Mert hogyha vannak nálam, én sem szeretem stresszelni magamat azzal, hogy az ember az kötözködik, meg hát itt a túloldalt van egy kocsma, onnan gyakran áttévednek. Alapból ott a kocsma mellett lett volna a szalon, csak hát ez véget, hogy ne jöjjenek ide, így a túloldalára lett az egész téve. Viszont itt vannak olyanok, van persze vicces szituáció ebből az egészből, amikor ide jönnek berúgva, és akkor hogy hát ők mit szeretnének, meg ide hozzák a hajvágógépüket, csak olcsóbban vágjam le a hajukat, stb. Volt egy pár vicces sztori, de aki ilyen pimasz, vagy hogy kell fogalmazni, az el van küldve. Szerencsére erre szerintem az elmúlt 3 hónapban 2-3 példa volt, úgyhogy nagyon-nagyon ritka. A vendégeim nagy része fiatalos, nagyon jó fej, nagyon barátságos emberek, és nagyon jól kívánunk egymásra. És van még esetleg valami, amiről szeretnél így mesélni nekünk, vagy valami tanács? Tanács. Mert én is majd barbernek szeretnék készülni, aztán, hogy ahhoz esetleg, vagy... Mindent bele kell adni, mert nagyon sokan vannak már a piacon, így, vagy hát ebbe vagy hát nem, hogy kell ezt fogalmazni? Nem így piacon, hanem ugye ez a közösségben, Veszprémben egyre több
több borbély és fodrász lesz, és mind előnyös. És mindig olyat kell csinálni, amiben valamivel másabb lesz az ember, ami valamivel jobb, vagy ahol szívesebben jönnek. Sokan jönnek át a körülöttem lévő üzletekből azért, mert én ugyanazt a szolgáltatást nyújtom, csak olcsóbban például. Az a baj, hogy jelenleg ennyiben tudok lényegesebben különbözni, hogy ahol máshol 5-6 ezerért vágnak, én fele annyiért megcsinálom, ugyanúgy. Későbbiekben lesz majd emelés, de egyelőre ennyi. Meg a hajtetoválások vannak még, amit egy borbély van, akit tudok, hogy ő elvállal és ő kifejezetten szereti. Én kifejezetten boldog vagyok, hogyha olyan vendég jön hozzám, aki komolyabb hajtetoválást akar, sőt gyakran rá is beszélem őket. Ez van, én is majd próbálgatok is csinálni, aztán nekem is tudom, hogy majd elvégzem ugye a szakmát, és akkor hajtetoválás felé is nyitok. Akkor ez már egy jó pont. Hajfestés is vállalok, meg ilyenek, szóval vannak ilyen külön szolgáltatások, amik úgymond ritkábbak. A hajtetoválás külön nincsen az ártában, ugye ez benne van az árban, ez is nálam azért ilyen másfél ezer plusz pénzt kérnek el, én még megcsinálom áron belül, későbbiekben lesz ebbe is változtatás, viszont most még annyira az elején vagyok ennek az egésznek, ugye, hogy minél jobban kell hívni a vendégeket ide, és nem szabad, hogy a pénz számítson ilyenkor még. Amúgy se, szóval én egy elég átlagbérben voltam az ezelőtti munkámmal, és én ezt a szalont úgy nyitottam meg, hogy nem számít, hogyha ugyanannyit fogok keresni, viszont legalább jól érzem magam, hogy azt csinálom, amit akarok, csak legyen meg az az összeg, mert az összeg pont annyi volt, hogy én abban egy hónapban nullára jöttem ki hónap végére, az utolsó hétben már alig volt pénzem. Szerencsére nem így történt, viszont egyáltalán nem szabadott akkor se, az árak is úgy lettek, a legolcsóbbak a városban, úgy lettek kikalkulálva, hogy ez nagyon csábító legyen. Rendben, nagyon szépen köszönöm az interjút, aztán további jó munkát neked. Köszönöm. Hello! Igazából kiskorom óta nagyon érdekelt ez a szakma, mert mindig, mikor ültem a fodrászébe, mikor Pesten laktunk, volt egy srác, akinek vagy nagyon megfogott az ahogy nyírta a hajamat, szóval hogy csinált. Hogy a hangulata az egésznek. Igen, látom, hogy hajtetoválásokat is tud készíteni, és hát igazából utána egy ideig elment az egész, mindig akartam versenybiciklis lenni, meg hasonló dolgok, híres, downhilles. Aztán szép lassan visszajött, hogy az éves munka ideje eljött, egyre jobban gondolkodtam rajta, hogy mit csináljak végül is. Mert gondolkodtam, hogy biciklis tartalmon, de mondom, az nagyon sok volt, és így valahogy szóba jött a fodrászat. Csak utána így éreztem, hogy ez egyre jobban vonz, idővel már előtte is haverjaimnak festettem a haját, akkor emellett vágtam, és saját magamnak is már akkor egy éve nagyjából nyírtam a hajamat. És hát akkor igazából úgy döntöttem, hogy próbáljuk meg ezt a fodrászat témát, és amúgy nagyon nem vártam meg, mert minél több emberrel csinálom most interjút, annál jobban jövök rá, hogy nekem tényleg ez az életem, és hogy én ezt szeretném csinálni. Során. Hát az elején igazából nagyon sokat ötleteltem azon, hogy mégis mivel kéne nekiindulnom ennek az egész éves munka folyamatomnak, de egy-két interjú elkészítése után igazából kirajzolódott előttem a kép, hogy főként én az interjúkkal tudok ebbe előre haladni, mert mégis ott tudok meg olyan dolgokat, meg tapasztalatokat, amiket én később, mikor ugye már rendesen gyakorolom a fodrász szakmát, akkor már tudok hasznosítani. És akkor így igazából kapcsolatokat is szereztem, emellett ugye például mikor az éves munkámban a szakdolgozatban lehet majd látni, például amikor a barátnőmet melíroztam, hogy ott is igazából már egy tapasztalatot nyertem az egész festészet és melírozásnak a dolgaiba. Hát igazából nagyon sok élményt gyűjtöttem, de amit külön ki tudnék emelni, az szerintem 2. Az egyik ugye, amikor barátnőmet melírozhattam, mert az tényleg nekem egy olyan dolog volt, amit úgy igazából még nem hozhattam volna véghez, mert ugye melírozni egy fodrász vagy barber, inkább fodrászat melíroznak. Ők akkor melírozhatnak, ha elvégezték ugye a fodrász képzést és rendesen dolgoznak egy szalonon belül. Igazándiból fodrászként most nagyon nehéz elhelyezkedni, főleg Veszprém megyében,
azért, mert nagyon nagy telítettség van a piacon, és mindegyik fodrász, emellett barber próbál valami különlegessel előrukkolni, hogy az ő üzletükbe több vendéget tudjanak csalogatni. Na ezt van egy másik barber, akit meginterjúvoltam, ő a piacon dolgozik, a Veszprém piacon, a buszpályaudvar mellett, és ő például úgy próbál vendégeket csalogatni, hogy most még jelenleg az átlag áron alul dolgozik, emellett pedig minden kuncsaftyának egy ingyen hideg vizet ad, főleg így a nyárra való tekintettel, és ezzel próbálja vendégeket oda csalogatni. Emellett pedig ugye a barberek azok nem vállalnak, a legtöbb barber nem vállal például ilyeneket, hogy hajgöndörítés vagy hajfestés, de az ott dolgozó srác az például elvállalja a hajfestést, a hajgöndörítést, emellett pedig hajtetoválást is készít, ami egy nagyon nagy plusz dolog, főleg úgy, hogy ez az alap hajvágás árában már bele van kalkulálva. Ezáltal sokkal jobban jár a vendég, hogyha oda megy, mert egy hajtetoválást is ingyen megkap körülbelül, ami azért szerintem nagyon feldobja az átlag hajakat. Hát igazából a fő különbség az, hogy a borbélyok azok csak férfiaknak vágnak hajat, emellett a borbélyoknál van egy-két másfajta eszköz, mint amit például a fodrászok használnak. Itt most gondolok például a pengére, amivel sokkal jobb kontúrokat tudnak vágni, emellett a hajtetoválás is könnyebb velük. Emellett mondjuk kontúrgép az van a fodrászoknál is, de a borbélyok kicsit másképp használják, ők is inkább a hajtetoválás részét részesítik előnybe a kontúrgép segítségével. Emellett a borbélyok, a legfőbb különbség, hogy a borbélyok azok szakált is nyírnak, míg egy fodrász ő nem nagyon nyír szakállat. És a borbélyok ők nem szoktak festeni, nem szoktak göndöríteni, nem szoktak melírozni, hanem ők csak a szakáll és a haj részt csinálják. Hát igazából a dédnagyapám volt ő, és nálunk a fodrászat az igazából egy családi tradícióra nyúlik már vissza, mert a rokonságomban, hogy később megtudtam szüleimtől, nagyon-nagyon sok fodrász volt. Stílusod? Szerintem a spiky haj stílus a kedvencem. Ez igazából egy tüsis, felfelé egyben előreállított hajstílus, amiben nagyon fontos, hogy az emberek, mikor ezt elkészítik, jól bánjanak az ollóval, mert az jó olló használattal tudják elkülöníteni a hajtincseket, és később meg nagyon jól, később az elkülönített hajtincseket pedig sokkal könnyebben be tudják állítani. Hát szerintem az, hogy emberekkel foglalkozhassak, és tényleg kialakítsak egy olyan területet, ahol az emberek boldogan járnak be, és a szalonom egy olyan szalon legyen, ahol tényleg minden ember úgy megy be, és úgy is jön ki, hogy teljesen meg van elégedve. Főleg úgy jön ki, hogy meg van elégedve magával, és hogy egy nagyon jó hangulatot teremtsek. Az első szalonomat egy hangulatos kisüzletnek képzelem el, ami természetesen jól fel van szerelve. Emellett úgy tervezem, hogy mindig nagyon jó hangulat legyen benne, és mindig vidáman is menjenek, és vidáman is jöjjenek ki az emberek az üzletemből. Emellett szeretnék egy-két extra felszereltséget, például egy tévét a falra, hogy tudjanak szórakozni, amik például várnak, hogy a következő kuncsaf vár, hogy jöhessen a székbe. Emellett ugye a hajmosót is szeretnék, ami persze fekete legyen, mert úgy tervezem az üzletem színfelépítését, hogy fekete legyen, ilyen fekete-fehér kombinációval.